Sziasztok! Mi vagyunk a Kovácsék Podcast, Karesz, Dea és a Kutyusok. San Gimignano már messziről felismerhető. A dombtető fölé emelkedő tornyai miatt nem véletlenül nevezik a középkor Manhattanjének. A látkép annyira erős, hogy a város szinte már távolról jelképnek hat, nem egyszerű településnek. Ahogy közelebb érünk, egyre világosabbá válik, miért lett ennyire különleges ez a hely. San Gimignano a Via Francigena egyik fontos állomása volt, vagyis azon a nagy középkori útvonalon feküdt, amelyen zarándokok, kereskedők és utazók haladtak keresztül Itálián. Ez a forgalom gazdaságot, jelentőséget és önbizalmat adott a városnak. Bent a falak között, a szűk utcákon és a tereken már nem csak a tornyok számítanak, hanem az is, mennyire éppen maradt meg a város középkori szerkezete. A Piazza della Cisterna és a körülötte álló házak, paloták és tornyok együtt azt az érzést adják, mintha ez a hely nem egyszerűen megőrizte volna a múltját, hanem szinte benne is maradt volna. A tornyok sem pusztán a látvány kedvéért épültek. Ezek a magas kőépítmények a családok rangját, vagyonát és presztízsét is jelezték. Egykor több mint 70 torony állt itt, a közülük csak töredék maradt meg, de még ez is elég ahhoz, hogy San Gimignano látképe teljesen egyedi legyen Toszkánában. Fentről nézve pedig San Gimignano újra más arcát mutatja. Innen már nem csak a tornyokat látni, hanem azt is, hogyan símul bele a város a környező dombok közé. Talán éppen ettől ilyen emlékezetes, egyszerre erős városi jel és a toszkán táj természetes része. Pienza környékén már maga a táj is úgy néz ki, mintha valaki tudatosan megkomponálta volna. A Valdorcsa hullámzó dombjai, a magányos ciprusok, a kanyargó utak és a puha fények együtt adják azt a Toszkánát, amelyet annyiképpen látni. És mégis, amikor az ember valóban itt áll, a látvány nem képeslapnak hat, hanem valami egészen természetes, időtlen szépségnek.
és ebben a környezetben ül Pienza magasan a völgy fölött. A város eredetileg Corsignano volt, majd II. Pius pápa a 15. században átformálta, hogy egy harmonikus, reneszánsz, ideális várossá váljon. Ettől Pienza nem csak szép, hanem különleges gondolatot is hordoz, azt, hogy egy várost nem csak felépíteni lehet, hanem tudatosan meg is álmodni. Bent a városban ezt ma is érezni. A tér, a paloták, a dóm és a kilátások nem véletlenszerűen állnak egymás mellett, hanem úgy, hogy a város és a táj szinte folyamatosan párbeszédben maradnak. Pienza ezért egyszerre 6 emberléptékűnek, és mégis szinte tökéletesen komponáltnak. Talán éppen ettől marad ennyire emlékezetes ez a hely, mert itt a város nem uralja a tájat, és a táj sem nyeli el a város, inkább kiegészítik egymást, és ebből a harmóniából születik meg az a Toszkána, amelyet annyian keresnek, és amely élőben még szebb, mint a képzeletben. Nem véletlen, hogy ez a vidék filmesek számára is különleges. A Gladiátor emlékezetes toszkán hangulata is ehhez a tájhoz kötődik, és amikor az ember ezeket az utakat, dombokat és fasarokat látja, könnyű megérteni miért. Van ebben a tájban valami egyszer emberközeli és szinte földön túli nyugalom. Köszönjük, hogy velünk tartottatok!